Sárközi Péter a biokultúra, a biodinamikus gazdálkodás atya, akinek munkássága sok biogazdálkodó előtt példakép. Az ő elveit követi a hubai gazdaság is. Én tanyán nőttem fel kisgyerekkoromban, és nekem természetes ez az a természetes, amikor az ember a valódi önmagát, tehát a természetben a valódi dolgokat keresi, tehát a életszerű, régi, hagyományos és szüleinktől is örökölt dolgokat keresi. Már gyerekkoromban is, nagymamámtól, szüleimtől is sokat hallottam erről, hogy ezt nem szabad enni, ezt így kell enni, úgy kell elkészíteni. Tehát ez nagyon, nagyon fontosnak tartották már a szüleim is. Huba Imre Csabáné a piacon a kistermelőktől szeret vásárolni zöldségeket, gyümölcsöket, mert náluk azok az igazi régi jó ízek jönnek vissza, amiket gyerekkorában érzett. Mostani díjáért köszönettel tartozik a felterjesztőinek. Tényleg nagyon büszke vagyok, mert tényleg, hogy egy éve egyszer kapják meg, és a mai, ebben az évben én kaptam meg mai napon. Ez nekem egy nagyon nagy büszkeség, és mondom még egyszer, csak köszönettel tartozom mindenkinek, hogy értékelték, mert én nekem ez természetes volt, amit csináltam, tehát nem vártam én ilyesmit, nagyon meg is lepődtem, hogy megkaptam ezt a díjat, de eddig igyekeztem ez szerint élni, mert én is nagyra becsülöm a Sárközi urat, és azóta is tényleg az ő nyomdokait követjük, mert ő le is írta, tehát megfogalmazta azokat a dolgokat, amit nagyon sok ember úgy érez, meg sejti, meg úgy is él sok ember. A szántóföldi növénytermesztés és állattenyésztésen kívül kertészettel is foglalkozik a hubai család. A zöldségféléket saját célra és budapesti értékesítésre termelik. Az üzletasszony egyben nagymama is, aki büszke unokáira. Tényleg nagyon szép család. Én is azt mondom, nagyon szeretem az unokáim, a dédunokáimat, a 11 unokát és a 2 dédunokácskát. És hát ők ott nőnek fel köztünk. Ott a Beregben közel 12 hektár területünk van, ott ők azt belakják, minden vonatkozásban járják ott a határt, a növényeket, a fóliákat, mindenben benne vannak, és hát büszkén mondhatom, hogy eddig még szinte minden unoka és gyerek és unoka ott van körülöttünk. Itt van Karcagon, Beregfürdőn, és például Boglárka az Agráregyetemre jár, nem sokára végező, nagyon érdekli ez a mezőgazdaság, a termés, meg a kertészet, tehát úgy általában ez a biogazdálkodás, és még azért azt is hozzátenném a biodinamikus gazdálkodás, mert mi már 10 éve a biodinamikus Demeter gazdálkodásba is belefogtunk, és ez már a piacon prémium terméknek minősül. Tehát külföldre, Svájcba, Németországba, Ausztriába szállítjuk kamionos tételbe, amit megtermelünk a saját feldolgozáson felül. És szeretnénk, ha az unokák és a dédunokák is ebben nőnének bele, mert úgy gondoltuk, ahogy apukám is mondta annak idején, hogy enni mindig kell. Még meg azért, ha már eszünk, akkor együnk jót, ha megtehetjük, akkor termeljük meg magunknak, mert az a legjobb.